Üdvözlöm a kedves nézőimet Jeruzsálemből! A mai nap arról fogok beszélni, hogy miért érdemes imádkozni. A kérdés felvetése az maga furcsa lehet, mert nem szokták megkérdezni. Aki imádkozik, aki nem, az nem. Manapság azonban Magyarországon a zsinagógák inkább üresek, mint hogy telelnének emberekkel. Egyszerűen azért, mert a fiatalok, pláne a fiatalok nem értik, hogy mi jó van abban, hogy valaki héber nyelven mormog valamit, és amit persze maga sem ért, nem érti az egészet, és mondjuk úgy, hogy időpocsékolásnak is véli. Hát nem már most, kezdjük ezzel a mormogással. Minek mond az ember héberül imákat egy olyan nyelven, amit talán nem is ért? Azért, mert a héber nyelv az egy nagyon kifejező nyelv, ez őrzi a szavaknak és a fogalmaknak a lényegét, az eszenciáit, és olyan dolgokat lehet vele kifejezni, amire a többi nyelv nem képes. És erre fogok mondani egy példát a későbbiekben. A második kérdés abban áll, hogy minek imádkozik valaki egy olyan külső entitáshoz, nevezzük Istennek, aki lehet, hogy nem is létezik, lehet, hogy nem is hallja, és egyébként is miért mástól várjuk valaminek megvalósulását, amikor ugye azt gondolnánk, hogy a saját szerencséknek vagyunk a kovácsai, az fog megtörténni, amiért dolgozunk, és egyébként is rajtunk múlik minden, hát tenni kell, nem pedig beszélni, az ima az egy fölösleges dolog, gondolhatnánk. Nos, szeretném ezt a kérdést megvilágosítani és a Tórában hallott előadás alapján. Most először is, mi történik, amikor imádkozunk? Akkor, ha veszük az eminető főimánkat, akkor hálálkodunk, kérünk, illetve dicsőítünk. Mit szoktunk kérni a zsidó imában? Ha valaki felnyitja a szidót, akkor láthatja, hogy tudást, belátást, egészséget, illetve van egy szó, van egy hely benne a smákolén, ahol a saját vágyainkat is berakhatjuk. Hát gyakorlatilag azt kérjük, ami számunkra fontos. És mi történik ilyenkor? A szavakat formálunk, és ezáltal gondolatokat teremtünk, gondolatok pedig beköltöznek a tudatunkba. Igen, mert a szavaknak hatalmuk van, és azokat a dolgokat vagyunk képesek elképzelni, amiről vannak szavaink. Nézzünk erre egy példát. Nézzük meg az eszkimókat. Az eszkimóknak 17 szavuk van a hó színének a bemutatására, és nekünk magyaroknak csak pár van. Tehát mi azt mondhatjuk, hogy a hó az csillogóan fehér, szürkés, sárgás, esetleg nem is tudom. De maximum még a bő szókincsű embereknél is kimerül a hó színének az ábrázolás, hogy olyan 5-6 melléknél felsorolásában. De már most az eszkimóknak 17 színük van, azért, mert ők másképp érzékelik a hónak a színét. Tehát ők olyan spektrumokban látják, amire mi nem vagyunk képesek. Hiszen ők ott élnek, ők a hót azt másképp érzékelik. Nekik vannak rá szavaink, nekünk nincsenek. Mi nem vagyunk képesek elképzelni azt a világot, amit ők látnak. Mert hogy a szavak azok gyártják a gondolatainkat. És a szavaknak azoknak erejük van. A szavak azok a körülöttünk lévő spirituális világot változtatják meg, és ezáltal hatással vagyunk a világra. A szavak azok teremtenek. Most, ha megnézzük a bréstet, hogy hogyan teremtődött a világ, azt látjuk, hogy a szavakkal. A világ az a szavak által lett megteremtve. Ha megnézzük, hogy Ádám hogyan vette birtokba a világot, hát úgy, hogy nevet adott neki a körülötte lévő dolgoknak. Így ez a teremtésnek a folyamata. Már most
Imádkozás közben a szavainkat, azokat csak mi halljuk. Más nem. Amikor imádkozunk, akkor a saját belső világunkat változtatjuk meg. Saját magunkat. És ez azt is jelenti, hogy képesek vagyunk valamit a gondolatunkba vésni, valamit elképzelni. Igen ám, de az a nagy kérdés merül fel még az emberekben, hogy miért van az, hogy gyakorlatilag mindig ugyanazt mondjuk. Tehát van egy imakönyvünk, és ugyanazt olvasjuk fel reggel, este. Mégis miért van ez? Azért, mert az ismétlés az felerősíti ezeknek a szavaknak a hatását. Itt nagyobb az esély a megvalósulásra. Térjünk vissza az alapvető kérdésre, hogy mégis miért várjuk azt, hogy egy külső hatalom, Isten, bármi teljesítse azt, amit kérünk. De azért, mert gyakorlatilag az ima által mi magunk változunk meg. Tehát itt nem csak az a cél, hogy valakit már kérünk, hanem az imának a célja, ennek a belső változási folyamatnak az elindítása, azért, hogy amit kérünk, azt képessé váljunk elfogadni. Itt van a kutya elásva, hiszen minden egyes vágyunk, ami csak létezik, minden lehetséges. És ha valaki látta a Secret nevű filmet, akkor elámult, hogy hű, micsoda pszichológiai folyamatok vannak benne. Nos, hát ezek a zsidó vallásban is ugyanúgy megvannak. Mégpedig az ima folyamata által. Hiszen amit képesek vagyunk elképzelni, azt képesek vagyunk megvalósítani is. Most mondok erre egy példát. Van egy gazdag amerikai család, és a kislány nagyon szeretne egy kocsit. És kérleli, nyaggatja az apját nap mint nap, hogy vegyen neki egy kocsit. De már most a kocsi az gyakorlatilag ott áll a zárt garázsban, és a lány erről nem tud semmit. Na már most a lány az idegeire megy az apjának, állandóan ezzel zaklatja, hát nem adja oda az apja a kulcsot. A lány akkor már szinte letesz arról, hogy neki legyen saját kocsia, belátja, hogy igazából nem csak rajta múlik, hogy ez nem csak a saját zaklatáson múlik az, hogy lesz kocsi, vagy nem lesz kocsi, hanem valami máson. És elkezd imádkozni. És azáltal, hogy ő elkezd imádkozni, és tényleg ezt kéri, azáltal teremtődik meg benne az a fajta belső alázat, ami kell ahhoz, hogy az ember elérje azt, amit szeretne. És az apukához való viszonya is megváltozik. Azt mondja, hogy hát ő tudja, hogy ez nem csak rajta múlik, és ő nagyon-nagyon örülne egy kocsinak, de hát ha nem lehet, akkor nem lehet. Ha lehet, akkor lehet, és ő tényleg nagyon örülne. Másképp fog kérni. Megváltozik az egész viselkedése, és emiatt fogja az apuka végül odaadni azt a slusszkulcsot. Mi megváltozunk. Na már most térjünk vissza a Tórához. Hol látjuk az első imát? Az első imát ott látjuk, hogy amikor Ádámot kiűzte Isten paradicsomból, akkor ugye esőt kért. Azért kért esőt, mert tudjuk, hogy az édenkertben a növényeket, azokat belső földalatti patakok táplálták, és az élelem meg volt oldva. Miután kiűzték az embert, ez már nem volt megoldható, mert nem voltak patakok fölött. Eső kellett ahhoz, hogy a természet az elinduljon, tehát hogy a saját vetéséből legyen valami. Mert most mi ez az eső? Az eső az, hogy a bennünk lévő vágyak, azok olyanok, mint a magok. Azok olyanok, mint a magok bennünk, és szükségünk van egyszerűen esőre, hogy ezek ki tudjanak kelni. Azért van szükség esőre, hogy belső vágyaink azok meg tudjanak valósulni. És itt van a héber nyelvnek a gyönyörűsége, hogy mi az az eső, az a gesem szó. Hogy mondják azt héberül, hogy megvalósulni? Lehit gesem?
Ugyanez a szó? Ugyanez a szó? Ez nagyon szép szerintem. Tehát a másik pedig, hogy mi az, hogy gasmi. A gasmi azt jelenti, hogy materiális. Tehát mi elsőt kérünk. Azt kérjük, hogy amit szeretnénk, az valósuljon meg. Hol látjuk az első szót? A egyik legfontosabb imákba, a smába. Ott azt kérjük, hogy legyen termékeny az, amit kérünk. Olvassák el a smát, benne van, hogy kérjük az esőt. Kérjük azt, hogy amit szeretnénk, az valósuljunk meg. Kérünk, és nem csak azt kérjük, hogy mi változzunk, nem csak azt kérjük, hogy mi változzunk, hanem azt, hogy az eső ránk hulljon, azt kérjük, hogy ezt megkapjuk, de hát kitől? Hát mégiscsak az Istentől, hiszen ő dönt. Tehát ő dönti el, hogy mi lesz és mi nem lesz. Most éppen a Exodust olvassuk, a zsidók azok kimentek Egyiptomból, és ugye Tóraadásnál állunk. Na már most, hogyha csak azt nézzük, hogy van egy nép, aminek van egy karizmatikus népvezére, Mózes, aki nagyon tehetséges, és azt gondoljuk, hogy ez elég, hogy ő csinál egy felkelést, a népet azt rábírja a saját szónoki, vagy nem szónoki, tehát a saját tehetsége révén, hogy álljon fel, induljon el. Hát igen, ez tök jó, viszont hogyha nem lenne a jó teremtő, akkor bizony ez az egész folyamat pontosan a tengernél megállt volna, mert az ember akármilyen karizmatikus legyen, akármilyen szuper, ő nem tud tengert ketté választani. Tehát ahhoz, hogy tehát nekünk kellett az, hogy az a etitáns, akihez mi imádkozunk, ő segítse a népet. Tehát amikor imádkozunk, akkor nem csak azt kérjük, hogy mi megváltozzunk, hanem azt, hogy segítséget is kapjunk az Istentől. És hát tudnunk kell, hogy kihez fordulunk. A lényeg pedig az, hogy ezt a folyamatot az ember elkezdje, és ne szégyeljen elmenni, tanulni arról, hogy ezt hogyan kell csinálni, és elkezdje. Az elején nem is héberül, hanem magyarul. A lényeg a folyamat, hogy valaki ezt a történetet beindítsa, mert valóban már elég sok mindent el lehet érni az életben. Van, amikor később döbbenünk rá arra, hogy mégis mikor valósul, vagy mégis hogyan valósulnak meg a vágyaink, amikor nem egyből történik mindez. Amikor az ember azt hiszi, hogy hát el van felejtve, és nem valósulnak meg a vágyai, mindennek a maga idejében kell, hogy megvalósuljon. Nekem volt egy olyan vágyam, hogy orosz szépirodalmat akartam olvasni. Hát sokáig nem történt semmi, mert ez nagyon nehéz nyelv, és emlékszem arra a pillanatra, amikor egyszer otthon voltam, és hát éppen olvastam az Akunyit, és akkor mondom, hogy úristen, hát most valósul meg a vágyam, amit kiskoromban akartam, középiskolás koromban, hát félelmetes érzés volt. Az embernek megvalósulnak a vágyai, csak tudni kell benne. Köszönöm a figyelmet!